Na nézzük, melyiket veszem meg. Semmelyiket, de nézzük. Kókuszos. Na, megyek és veszek. Menj Jamaikába. Ó, vaníliás, imádom a vaníliát. Allergiás vagy rá. Bisco Bueno. Na, megyek és veszek Buenós. Ha lesz pénzed, Fluff. Ó, ez is jó, ez is megyek, veszek. még fluff. Krím. Ó, ezt is megyek, veszek. Ne venni. Ezt is megyek, veszek. Ó, kafés latte. Ó, ezt is megyek, veszek. Ott van kint a kávé, rákcsájad. Ezt is megyek, veszek. Mhm. Ó, ezt meg még jobban megyek és Hát veszek. ne vennél már te. Ezt még annál is jobban is megyek és veszek. Menj el dolgozni.